because he has prostate cancer. És C.A. Murraynek, aki a gyártási vezetője volt, neki is adjunk egy ingyenes lehetőséget, hogy ezt kipróbálja, mivel hogy a prostatájában rák volt. And they said no. Azt mondták, hogy nem. How can we take 2 people out of 100 and bless them and not bless the others? Hogy vehetünk ki 2 embert a 100 közül, és átadjuk meg őket, és a többit meg nem? Either we do it for everyone at 3ABN or we do it for no one. Vagy megtesszük ezt mindenkinek a 3ABN-nél, vagy senkinek. So I wrote a letter to 3ABN. Írtam egy levelet a 3ABN-nek. And I said everyone at 3ABN can come to Eden Valley for a lifestyle session. És azt mondtam, hogy mindenki a 3ABN-től eljöhet egy ilyen időtartamra az életmód központban. On a donation basis. Egy adomány alapon. I changed it a little. Egy kicsit megváltoztattam. I had to give myself some hope. Mert valami reményt kellett, hogy maradjon. Because these people at 3ABN are not rich people. Mert ezek az emberek a 3ABN-nél They are volunteers. Ők önkéntesek They voltak. don't make much money. Nagyon kevés pénzt What can keresnek. they give? Mit tudnak ők I thought adni? we are done, we are finished, this is it. Azt hittem, hogy ez lesz a vége, itt We will go befejeztük. bankrupt totally, there's no hope. Teljesen csődbe megyünk, és itt a But vége. it wasn't that way. De nem így történt. Do you know that I think about 60 people came from 3ABN Nagyjából over a year, egy év alatt 60 ember jött el, and we never lost any money. és soha nem vesztettünk pénzt. It was amazing. Csodálatos volt. Well, the first one to come was C.A. Murray with the prostate cancer, Az első C.D. Murray volt, akinek ugye az rákja volt, and in 3 weeks his cancer was gone. és 3 hét alatt elmúlt a rák, eltűnt. So he went on television, Elment a tévébe, and he told his viewing audience, I was healed of cancer at Eden Valley. és elmondta a nézőközönségének, hogy meggyógyultam a rákból a Eden Valley-ben. Then he did a 1 hour documentary of Eden Valley, És utána egy 1 órás dokumentumfilmet készített róla, and he showed the whole world. és bemutatta az egész világnak. Then we had 3 interviews at 3ABN, És utána volt 3 interjú meghívásunk a and 3ABN-nél, the phone began to ring, és a telefonok and elkezdtek the people csörögni, began to come. és az emberek And elkezdtek from jönni. that time, we have become experts És innentől at dealing kezdve with cancer. a rák gyógyításában elkezdtünk képezni And we've had magunkat. no choice because the Lord did it to us. És semmi választásunk nem volt, mert az Isten erre irányított minket. In the fall of that year, Az ősszel ebben az a évben young man, 20 years old, came to us with cancer in his face. egy fiatal ember 20 éves, akinek az arcán volt rák, jött hozzánk. He was 20 years old, 20 éves volt, and he died. és meghalt. But before he died, De mielőtt meghalt volna, his mother was taking him home. az ő édesanyja hazavitte. We had Bible studies together, we've become friends. Együtt bibliórákat tartottunk, és barátok And when lettünk. his mother was taking him home, És amikor az édesanyja he hazavitte, said to his mother, do I have any money? megkérdezte az édesanyját, hogy van nekem pénzem. She said, you have 4 or 5 million, I guess. Azt mondta, hogy hát 4-5 milliót van dollárban. If you were 20 years old, would you know if you had $5 million? Hogyha 20 évesek lennénk, tudnánk azt, hogy van-e 5 millió dollárunk. He didn't know. Ő nem tudta ezt. The family is so wealthy, he had so much of everything that he didn't even care. Annyira gazdag volt a családja, hogy nem is érdekelt, hogy mennyi pénzük van. So he said to his mother, would you give Eden Valley $100,000? És azt mondta neki, hogy nem adnál ebből Eden Valley-nek $100,000. So she just took her checkbook out of her purse, wrote me a check for $100,000. Kivette egy csekkfüzetét, és írt nekem $100,000 egy csekket Eden Valley-nek. The young man went home to die. És ez a fiatal ember He hazament knew that he meghalni. would die. Tudta, hogy meg fog He ended halni. up in the hospital. Egy kórházba került, In the hospital, he said to his father, please ask Frank to do my funeral. és a kórházba megkérte az édesapját, hogy kérje meg Franket, hogy tartsa meg az ő temetését. The father agreed. És az apába beleegyezett. Now, these people are not Seventh-day És Adventists. ezek az emberek nem voltak adventisták. Okay? And this man I have seen twice in my life. És ezt az embert én kétszer láttam One time életemben. was at the funeral. Egyik a temetésen He does volt. not speak to me. Nem beszélt I hozzám. don't know him. Nem is ismerem. 1 year later, Egy évvel I később receive a check in the mail. kaptam egy csekket. $1 million. $1 millió. Now remember, how much money did I have in the bank when this problem started? Mennyi pénzem volt a bankban, amikor elkezdődtek a problémák? I had $500,000. Volt $500 000. Now what do I have? Most mennyi volt? I have $1 million. $1 millió. That's double, right? Ez a duplája. Do you remember the story of Job? Emlékszünk-e Jobbnak a történetére? How much did Job lose Mennyit vesztett el Jobb? when the devil got through with him? How much had he lost? Amikor a ördög végzett vele, mennyit vesztett el? He had lost everything. Minden.
How much did I lose? Mennyit vesztettem el én? Everything. Mindent. What did God give to Job when it was all over? Isten Jobbnak, miután ennek vége lett. He gave him double everything. Mindenből kétszereset. What did God give to me? Nekem mit adott Isten? Double everything. Szintén a kétszeresét. Now there's a difference between Job and me. Persze van egy különbség köztem és Jobb között. Job didn't know what was going on. Jobb nem tudta, hogy miről is van szó. He had no clue. Fogalma se volt. I wonder if he prayed for God to humble him. Kíváncsi vagyok, hogy ő imádkozott-e Istenhez azért, hogy Doesn't ő say in isteni the story, alázatosság. but maybe I will have to ask Job. Lehet, hogy majd odőttől meg kell kérdeznünk Jobbot. I knew what was going on. Én tudtam, hogy miről van, mi I knew the történik. prayer that I had prayed. Tudtam az imát, amit elmondtam. If I was God, Hogyha én Isten helyében lennék, I would have said to me, én azt mondtam volna nekem, you made your bed, you sleep in it. te vetetted meg az ágyadat, akkor aludj meg bennem. Yeah. Do you see how gracious God is? Látjuk-e, mennyire kegyelmes Isten? God is so good. Nagyon jó Istenünk He van. even loves me. Még engem is szeret. Now, someone might think, I don't think you're so bad a leader after all. Néhányan talán azt gondolnánk, hogy hát lehet, hogy te nem is vagy olyan rossz vezető. No, that's not true. Ez nem igaz. I am, as far as I know, Legalábbis amennyire én tudom, I am an incompetent. én alkalmatlan vagyok. That's who I am. Ez vagyok én. But De when I humble my heart before God, amikor Isten előtt megalázom az én szívemet, when I pray, amikor imádkozok, when I seek His face, amikor az ő arcát when I keresem, turn from my wicked ways, amikor elfordulok az én gonosz He útjaimtól, hears my prayers, ő meghallgatja az He imámat, forgives my sins, megbocsátja a bűneimet, and He cleans up my messes. és feltakarítja az én hibáimat. And this is what He wants to do for all of us. És ő ezt szeretné mindannyiunk életében megtenni. Success is guaranteed A siker az garantált. if we pray, Ha imádkozunk, if we acknowledge God in all our ways, ha minden utunkban elismerjük Istent, and if we turn from sin. és ha elfordulunk a bűntől, God will bless you. Isten megáld. I thank God all the time. Istennek mindig hálát mondok. I wouldn't want to go through this thing again for nothing in the world. Semmiért nem akarnék ezen még egyszer keresztül menni. But I wouldn't exchange this thing for anything in the world either. De a világon szintén semmiért nem cserélném el ezt az élményt. Because I have never learned so much in so short a time. Mert ilyen rövid idő alatt még soha nem tanultam ennyit. First, my uselessness, Először, hogy mennyire alkalmatlan vagyok, and secondly, God's faithfulness. és másodjára Istennek a hűségét. Very, very valuable education. Nagyon-nagyon tanulságos. May it happen to you someday. Bár csak veletek is megtörténne ez egy nap. I'll let you decide. De ezt rátok bízom. Oh, 1 minute over. Shall we stand? Hurry. Perccel túlmentünk, imádkozzunk.